Sziasztok, Danuka vagyok, és ez itt egy újabb felvételes adás itt a Game Show Channel csatornánkon, miközben nem mással várunk benneteket, mint a Síkalandok című sorozatunk következő epizódjával, és most egy Super G pályát fogunk teljesíteni. Az imént nagyon kevesen múlott az, hogy ezt a pályát teljesen levigyem egyből aranyérmesként. Az a kevés az... Ezt kezdjük előről. Tehát ez a kevés, ez nem volt kevés, mint 16 század. Az kimaradt. Annyira éreztem. Az nagyon tág lett. És az végső ív sem lettem rá büszke. Igazából 16 századot kéne összegyűjtenem. Az most bőven eddig megvan. Az nagyon szép ív lett. Kicsit lehet, hogy ő tud hozni rajtam. Jaj! Nagyon nem volt jó helyen az emberke. De nagyon kemény, könnyed pontszerzés megvolt. Na! Megvan akkor az újabb aranyérem. És akkor mindjárt megnézzük, visszamegyünk a előzőhöz, és akkor megnézzük, hogy hova tudunk tovább menni. Egyértelmű, hogy megyünk még a következő liftre. Na, mondjuk ez a pálya itt nyugodtan mehetett volna. Azt hiszem ezt a pályát vittük le, igen, ez volt a Super G is, úgyhogy a két itteni pályát, amit láthattatok most kamerából, ez megvolt. Az jó, nagyon meredek kis útvonal. Na nézzük. Igen, azt levittük. Vannak még titokpályák. Menjünk el erre, mert láttam valamit a pályán. Errefele? Nem. Most ez komolyan? Ez meg lehet. Wow! Ezt hogy csináltam? És megkaptuk az új pályát Dalarna elnevezésen, ami Svédországban található. Ouch. Na, az meg egy medve volt. Na, gyerünk, medve. Hol vagyok? Nyomnom kell egy Z-t. Talán még meg... Aha, itt van a pálya. X-parkos. Na, hátra arc, és akkor nézzük, miről szól ez a pálya. 4000 pontot kell szereznem. Nem vettem észre, hogy ugrik.
Persze, hogy a medve majdnem megtalált engem. Aha. Két ugrás van ott. Megint nem figyeltem oda. Jó, a másik irányba kell menni. Ez az ugrató még rendben. Viszont ezt kell most. Wow! Ez is jó. És még ez az ugrató itt van nekem. Áj, gyakör érte! Nagyon sok pontom ment el. Szerintem meg lett volna. Az érem az biztos, csak hogy milyen. Csúnya volt, elég nagyot pördültem a levegőben. Ez jobb. Csak elment a sebi. Úgyhogy kénytelen vagyok erre az ugratóra rátenni. És akkor jöhet a nagy ugrás. Áj! Ezt kezdjük előről, mert elrontottam. A szép! Csak leestem a pályáról. És gyakorolni kell ezeket a csodákat, mert egyre inkább azt érzem, hogy lesz belőle több is. A oldal irányba eldőlte a karakter. Kaptam egy pályát. Na, akkor nézzük meg, miről szól ez. Aha, jussak el. Elnekába, távolsági sielés. Akkor nézzük meg azt, mert az garantált két csillag, tehát ezt meg kéne elvileg csinálnom. Ezt a dombot kerüljük ki, és aztán kanyarodunk. Itt van egy ugrató. Kerítés! A francba. Ez könnyed két csillag, akkor, hogyha talpon maradok. Kösz.
ezt megúsztam. De ugye nem kell a karakteremet pontosan ezért. Ezt nem vettem észre, ezt a bizonyos pályát egyébként. Aha, ó, hát ez, azt hittem, hogy sokkal inkább átlósan kell mennem. Ez könnyed csillagszerzés volt. Vagy nem? Hát, mint másodperc alatt le lehet érkezni. A francban, ez csak egy. Azt hittem, hogy kevesebb idő, vagy több időm áll rendelkezésre az aranyhoz. Na, menjünk. Oho, indult az óra el. Jó, hogy ránéztem. De vannak a dolgok. Azt kell mondanom. Na nézzük, hol vagyunk. Még mindig ez a 30 méteres ugrásos pálya. De hát még mindig nem látom annak a megoldását. Azt nézd, csak ott van. Ott. Szerintem azt a pályát nézegetem folyamatosan is. Mindig elmegyek mellette, amikor ezt a... Csak ezt kell megmásznom. Ez az. Erről van szó. Na nézzük! Mi a feladatunk? 70 métert kell ugranom összességében. Szabad. Kicsit kanyarodni kell a végén. Na, ennyire nem kellett volna visszábugrani, te. Jön felfele. Próbáljuk meg így ezt az ugrást. Igen, csak most nagyon el volt döntve a karakterem az utolsó pillanatban. Ezt azért nagyon rossz irányból kezdtük. Ez nagy megoldás lehet, hogyha ez sikerül, amit így kinéztem, útvonal. Igen, csak nem kéne eldőlni a karakteremnek. Tudom, mint gondolkodom, hogy van még egy ugratom itt. Érkezés. Ouch. Jaj, ez nagyon rossz lett. Ez egyáltalán nem volt meg. Azt
inkább nem láttam, amit most az imént csináltam. Jaj, de csúnya lett ez! Ez jó? Kellett azért, hogy legyen még egy ugrásom. Áj, de kán érte, pedig szerintem meg lett volna. Megint megnyomtam a backspace-t még egyszer. Pályát szépítem, egyenesítem. Engedd el. Nem kell trükközgetni, csak a távolságot róljuk. A fa az nem volt jó. Szép volt. Ó, azt a liftet elkapni. Na, mennyi időnk van még? Ó, bőven. Hát kezd egy kicsit abba az irányba menni a játék, ami már nekem nem annyira jön be, főleg úgy, hogyha a kaput elrontom. Nem volt jó a kamera nézetem, azért igazából eldobtam. Rövid volt. Ez nagyon necces volt ez az érkezés. Mennyi kell még? Kell még egy kevéske. Ott lett volna az utcsom. Rendben. 25. Nem kell már olyan sok. Csak az érkezés nem volt jó. Persze. Hát igen, figyelni kell a liftre. És úgy érkezem meg, hogy egyből megáll. Az jobb is volt. Ez az, nem baj. De kevés az ugrás. És ...80 métert kér tőlem. Várjál, nézzük a térképet meg! Hát van ennél jobb pálya is, várj egy kicsikét. Kicsinyen. Ügyes.
Szerintem itt többet tudnak szerezni ezen az úton. Igen, csak túl is kell élni. És be át kéne menni a kapun. Ez nem baj. Na, egy fokkal előrébb vagyunk. Jaj! Nagyon rossz erre a helyre érkeztünk. Ez már abszolút látható volt, hogy ez nem lesz jó. Igazából még azon gondolkodom, hogy még lehet, hogy még azt az ugrást sem ki kellene kihagyni. Nézd csak ezt. Ez már itt veszély volt. Ez már itt gyakorlatilag sodort végig a játék. Nincs meg a... Ezt engedtük. Meg lehet a 80 méter egyébként. Ezt inkább dobjuk. De az irány az nem rossz. Inkább azt mondom, hogy teljesítsük így ezt az ugrást. Igen, menjünk ide. Itt a második nagy ugrás. Hát ez most nagyon kevés lett. Az érkezéssel egyetemben. Jó, ezt engedd el. Igen, az úgy nem, az azért nem jó. Mert az érkezésem nem valami jó. Uff, azt hogy csináltam? Ez már védhetetlen volt. De az irány az nem rossz egyébként, mert igazából többet tudunk ezzel a megoldással teljesíteni, több ugrást. Igen, csak most az idő. Ezt engedjük el. Nézzük csak ezt meg. Lehet egyébként abból valamit keresni. Mindjárt kiderül. Csak egy érkezés kéne jobban. Felejtsd el. Jobbnak látszódik ez a fajta megoldás, amit én most itt kitaláltunk. Hát nem így. Kockázatosabb, de talán több pontot lehet benne elérni, én azt gondolom. Most lemaradt egy ugrató, de nem baj érte. Inkább itt az a legfontosabb, hogy ez az ugrató sikerüljön. Sikerült is, és van még egy ugrásom. Áj, mennyi mulott! Egy méter! Kár érte. Na. 2 perc, hát az alatt inkább csak annyi lesz, hogy vissza fogok érkezni, úgyhogy igazából... Várja, megnézzük a térképünket, hogy mit tudunk még csinálni. Hát még mindig nem látom ezt a 30 méteres akadályt, viszont azt látom, hogyha fölmegyünk ide és elmegyünk itt a Super G-s mellett, van itt egy pálya. Úgyhogy lehet, hogy azt fogom mondani, hogy most azt csináljuk meg.
csak mire fölérünk, addigra szerintem az adásidőnk úgyhogy úgy is véget ér, úgyhogy én azt mondom, hogy egy nagyon jó kis adásnak lettünk most túl, és szerintem fölérkezünk, és akkor fogok elbúcsúzni tőletek, és remélhetőleg a következő alkalommal is, hát remélhetőleg csinálni fogunk sikeresen, meg fogunk tudni csinálni pályákat. Azért ide kellenek a nagyon jó eredmények, mindenképpen azt gondolom. Ezen is fölmegyünk. Túl is mentünk a kezdetén a liftnek. Szegénykének ott várnia kell rendesen, amíg itt elmegy az a kis csomag. Csoport. Na és akkor megérkeztünk. Még kettő paszt kell megcsinálnunk, ahhoz ugye ott azt kilakkoljuk ezt a pályát. Úgy is itt lesz egy, hát vagy egy, még egy útvonal, vagy pedig ez egy ilyen lejtősebb libegőszerűség. Először tudnánk lejteni, lejtős irányba menni, viszont vannak itt... Az az érdekes, hogy ezen az oldalon semmiféle pályát nem látok én, viszont vannak csillagok, illetve itt lesznek pályák. Úgyhogy majd az lesz itt az érdekes. Na, innen folytatjuk, viszont ez most már tényleg. Köszönjük, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb. Sziasztok!